Mi a jelentősége és lehetséges jövőképe a helyi szintű televíziózásnak egy olyan felgyorsult és modern világban, ahol már az internetes platformok is konkurenciát jelentenek? Többek között erre a kérdésre keresték a választ a szakemberek azon a szegedi konferencián, ahol televíziónk is lehetőséget kapott arra, hogy felvázolja tevékenységét a szakma leendő művelői előtt. A média lokalitás identitás címmel tartott kétnapos konferencia első napján szakmai előadásokat hallgathattak meg az érdeklődők, ezt követően pedig a meghívott környékbeli, helyi televízióknak volt lehetőségük bemutatkozni. Dr. Forró Lajos tanszékvezető stábunknak elmondta, hogy meglátása szerint mi a jelentősége a mai világban a helyi szintű televíziózásnak. Én azt látom, hogy valamilyen szinten jelenleg a helyi televíziók azok nincsenek nagyon jó helyzetben. Egyrészt az anyagi források szűkösek nagyon ezekre a televíziókra, másrészt a nézettséget nagyon nehéz hozni. Nyilván erre megvannak azok a trükkök, praktikák, amelyekkel szoktunk élni, hogyha helyieknek szólunk, akkor fognak minket nézni. Illetve a rengeteg tartalom, ami rázódul most az emberekre a különböző médiumokon keresztül, az egyfajta konkurenciát teremt. Még akkor is, hogyha ezek a ránk zúduló dolgoknak egy jó része nem igazán érték. De akkor is ezeket nézik. Én azt gondolom, hogy és ez megerősítette ezt a gondolatomat ezen a mai szakmai tanácskozáson is, hogy mi egyfajta védőbástyái vagyunk jelenleg a közszolgálatnak. Tehát, hogy azokról a hírekről már csak mi beszélünk, ami egy helyember számára érdekes. Egy egészen tényleg szélsőségekről indulva, tehát egy kézimunka kiállítástól egészen egy helyi ismertebb embernek a bemutatásáig, és én azt gondolom, hogy ez lehet a jövőnk záloga, és ez lehet az életbemaradásunknak az záloga, hogy mi ilyen anyagokat készítünk, és a helyiek fognak minket életbe tartani. A szakmai találkozón a Pannon RTV, a Csaba TV, a Csongrád TV és az Orosházi Városi Televízió mellett televíziónk is bemutatkozott, ahol jelenleg is 4 olyan munkatársunk dolgozik, akik a mozgóképkultúra szakon végezték tanulmányaikat. Kis Istók tíme a divízió vezető előadásában a működés alapjaira is kitért. Napi 2 óra saját műsort gyártunk, este 6 órakor kezdődik a főműsorunk híradóval, és ezt a híradót ezt azért hangsúlyozom ki, mert azért egy helyi televízió életében az, hogy valaki napi híradót tud gyártani, azért az nagy fegyvertény. Ezt nem minden helyi televízió mondhatja el magáról, hiszen ez a legköltségesebb és legmunkásabb műfaj a televíziózásnak, hiszen aznap forgatott anyagokat még aznap adásba kell tenni, és azt gondolom, hogy nekünk ez egy óriási élményünk. Az eseményre 4 egykorona mozgóképkultúra tanszéken végzett, és jelenleg a Makói Városi Televíziónál dolgozó kollégánk is ellátogatott, akik egy kis filmben mondták el tapasztalataikat és osztották meg élményeiket. Már a középiskolai tanulmányomat is média szakon végeztem, érettségiztem is médiából, így nem volt kérdéses, hogy a felsőoktatási szakképzésben is ebben az irányban szeretnék tovább haladni. 2014-ben vettek fel az STJ-JGPK kommunikáció és média moderátor szakra, 2016-ig tanultam ott. Az ott megismert alapokat aztán nagyon jól tudtam itt a Makói Városi Televíziónál felhasználni, hiszen helyiként fontosnak tartottam, hogy itt maradjak a városban, és így kerültem ide a tévéhez, gyakornokként először. A kollégák nagyon gyorsan befogadtak, és az első években nagyon sokat tanultam tőlük a gyakorlatban, hogy hogyan tudom elsajátítani azokat, amit az egyetemen tanultam. Nagyon sokat segítettek szerkesztésben, interjúkészítésben. Eleinte még csak riportokat készítettem, majd fokozatosan kóstoltam bele abba is, hogy hogyan kell ezeket megszerkeszteni, hogyan kell ezt híradóba adni, hogyan kell a vágóknak odaadni. Majd amikor már egyre több lett a tudásom, lehetőséget kaptam arra, hogy műsort vezessek, gasztronómiai műsort, főzhettem neves séfekkel. Ezt követően egy újabb lépcsőfokot léptem, kaptam egy saját műsort, sportmagazint vezetek havi rendszerességgel. Ebben a helyi sportklubok életét mutatom be, sportolókkal beszélgetek, edzőkkel szoktam beszélgetni. Én is sportoló vagyok, így talán egy kicsit hitelesebben tudom átadni a nézőknek a témát.
Mindemellett részt veszek a napi híradós anyagok szerkesztésében, forgatásában, és ellenőrzöm a kollégákat és a vágókat, hogy az elkészült anyagok hogyan kerülnek majd adásba. Azért szeretek itt dolgozni a Makói TV-nél, mert nagyon jó kollégáim vannak, és nagyon sokan ismernek a városba, és én ezt is fontosnak tartom, hiszen így még közelebbről tudom az emberekhez eljutatni azokat az információkat, amik bejönnek hozzánk, és nagyon sok téma van itt a városban, mint fel tudunk dolgozni, és nagyon jó az, hogy ismerjük a makói embereket, illetve ismerjük a térségi embereket, hiszen néha azért vannak beépített embereink is, akiket egyből tudunk mozgósítani, hogyha egy újabb téma jut az eszünkbe. Gyerekként szerettem így fotózgatni, de akkor még ugye ez a digitális világ, ez nem nagyon volt, szóval csak ilyen kis kompakt fényképezőgépe volt az embereknek, de úgy nem mondanám, hogy gyerekkorom óta ez lett volna az álmom. Egyik ismerősöm mesélt róla, hogy van egy ilyen szak Szegeden, és akkor jöttem rá én is, hogy lehet, hogy kipróbálnám ezt a munkát. Én is a US Gyula pedagógus képzőkaron a televíziós műsorkészítő szakon tanultam. A szakon tetszett nagyon, hogy sok volt a gyakorlat, és ennek a gyakorlatnak köszönhetően sok tudást is fel tudtunk szedni magáról a forgatásokról például, és itt a forgatások alatt kisépült a úgymond egy kisebb kapcsolati tőke, aminek köszönhetően már az első munkahelyemen a Makói Városi Televíziónál el is tudtam kezdeni a munkámat rögtön a szak befejezése után. Operatőr vágóként kezdtem a munkámat a tévénél, aztán így szép lassan így megtanultam plusz dolgokat, ilyen például a hangmérnöki dolgok, a stúdióépítés, vagy az élőadásnak, magának az előadásnak a lebonyolítása, és igazából, ha azt mondhatjuk, most így a Makó TV-nél már a 21. századi követelményeknek megfelelően tudjuk alkalmazni a 21. századi technikát is. És mondhatni azt, hogy évről évre úgy lépünk előre. Mindig egy kicsit vagy nagyobbat, de egyre jobb a minőség is, és minden anyag, amit elkészítünk, az megtalálható Facebookon és YouTube-on is egyaránt. De ennek a televíziós szakmának vannak olyan részei, amikor például a januári időszak, amikor úgymond mi úgy hívjuk, hogy uborka szezon. Ilyenkor kicsit kevesebb történés van, mindenki az évre készülre, nem nagyon történik semmi a városban, de ezt még próbáljuk kihasználni arra, hogy úgymond filmeket gyártsunk. Szerintem már a tévénél mindenki elbüszkélkedhet azzal, hogy valamilyen megmérettetésen első vagy második helyet elhozott. Jó úgy eljönni dolgozni a Makói TV-hez, hogy látom, hogy a kollégáim is jól érzik magukat, és én is ebben a helyzetben vagyok. Ez egy családias környezet, mindenki mindenkivel jóban van, és mindenki azért küzd, hogy jobbat gyártsunk, egyre jobb anyagokat készítsünk el, és minél több embert elérjünk ezzel. És főleg az a jó benne, hogy a makóiaknak gyártjuk ezeket az anyagokat is, és szerencsére a makóiak meg is találnak minket az utcán, és leállítanak minket az utcán, hogy beszélgessünk, szóval tényleg nagyon jó a visszajelzése a városból is. A gimnáziumi éveim alatt én színésznőnek készültem, azonban a továbbtanulás és az érettségi előtt mérlegeltem. Átgondoltam, hogy mégis merre szeretnék menni, milyen beállítottságú vagyok, mivel nyitott vagyok a világra és nagyon szeretek szerepelni, így úgy gondoltam, hogy a média kommunikáció szak az szerintem hozzám nagyon közel áll. Ezért is választottam 2013. szeptemberében, vagyis azelőtt, amikor tovább kellett tanulnom, a Szegedi Tudományegyetem Juhász Gyula pedagógus képző karának a média kommunikációs szakát.
Szeptemberben szerencsére felvettek felsőoktatási szakképzésben, így 2 éven keresztül elsajátíthattam ennek a szakiránynak az alapjait. Nagyon jó tanáraim voltak, nagyon élveztük az órákat, és tényleg szép emlékekkel gondolok vissza az ott töltött 2 évemre. Így ennyi év távlatában úgy gondolom és úgy tekintek vissza, hogy a főiskolás évek azok megalapozták mindazt, hogy én el tudjak helyezkedni a jövőben a médiában. 2015. júniusában nyarán én elvégeztem a média moderátori szakot, és szeptemberében olyan szerencsés voltam, hogy a Vásárhelyi TV-hez, amikor jelentkeztem, akkor föl is vettek. 2,5 évig voltam a Vásárhelyi Televízióban, eleinte mint szerkesztőriporter, és napi szinten végeztem a híradós feladataimat, majd 1,5 év után társműsor szerkesztője lehettem az ottani magazinműsornak. Ezt követően pedig 1 év után bizalmat szavaztak, és a híradó székbe is beülhettem. Minden pénteken én mondtam a híradónak a felkonferáló szövegeit. A Vásárhelyi TV-nél 2,5 évet töltöttem, majd egy nagyon kicsit kitekintettem a kereskedelem világába, azonban lehetőséget kaptam a Makkói Városi Televíziónál, hogy a csapatot erősítsem. A főnökömnek köszönhetően lehetőséget kaptam arra, hogy bizonyítsam rátermettségemet és talpra esettségemet, és így már több mint 3 éve a Makkói Városi Televízió csapatát erősítem. Napi szinten gyártjuk a híradót, heti rendszerességgel ülhetek be a stúdióba, ebbe a környezetbe, ebbe a díszletbe, és magazinbeszélgetéseket folytathatok. Azonban a gasztronómia világába is belecsöppenhettem, és kipróbálhattam azt, hogy több kamerás felvitellel, Oscar-díjas séfekkel hogyan lehet főzni, milyen finomságokat tudunk a nézők elé tárni. Ha nem ezt a szakmát választottam volna, akkor nem találkozhatnék tudósokkal, színészekkel, művészekkel, politikusokkal. Nagyon szeretem azt, hogy a kulisszák mögé is betekinthetünk, és egy-egy koncert előadás előtt én még a művésszel, előadóval, vagy az adott meghívott vendéggel én tudok beszélgetni, és még akár egy fotót is készíthetek velük. Fiatalos, lelkes, összetartó csapatról beszélhetek, hogyha Makkói Városi Televíziót kell bemutatnom. Fiatal pályakezdőként mindig is vágytam arra, hogy majd én fölmegyek Budapestre, és majd meghódítom a kamerák világát, azonban így az idő elteltével úgy, hogy be tudtam tekinteni a Vásárhelyi TV-be, és itt vagyok Makón, azt érzem, hogy itt egy családias közeg fogad, ismernek az emberek, ha oda megyünk éppen, megszólítunk valakit, akkor örömmel nyilatkoznak, és az is nagyon fontos volt számomra, hogyha szeretnék családot, már pedig szeretnék családot, akkor mennyire jó a kiszámíthatóság, a nyugalom, és az, hogy tényleg, hogy milyen közeg, milyen körülmények és milyen csapat fogad napról napra. Ezért is választottam a Makkói Városi Televíziót. Jó estét kívánok, kedves nézőink! 2017-ben végeztem, 17 tavaszán végeztem a Juhász Gyula Pedagógus Képzőkaron a televíziós műsor készítő szakon, és abból is látszik, hogy milyen sokoldalú felkészítés folyik ott, hogy utána 1-2 hónappal itt a Makóvárosi Televíziónál már jelentkeztem is egy munkára, egy beosztásra, és 1-2 hét után sikerült is itt elkezdenem a munkát, utána pedig szinte az első napoktól kezdve minden területen kipróbálhattam magam. Kezdetben az operatőri munka volt az, ami miatt igazán szerettem volna ezt a szakmát csinálni. Korábban ilyen saját felszereléssel etüdöket, kis filmeket készítettem, de utána ugye a képzésnek a része a szerkesztői munka is, és legnagyobb részben mióta a gyakorlatban is dolgozhatok, ez olyan 50%-ban oszlik meg, hogy szerkesztői munkát és operatőri vágói munkát is végzem. Néhány hónappal a kezdés után pedig a hírolvasói munkába is belekóstolhattam, egy-két esetben pedig a magazin műsort is, mint műsorvezető vezethettem, úgyhogy igazából itt helyi televízióknál minden olyan munkába bele lehet kóstolni, ami csak fölmerülhet egy televíziónál. A másik pozitívum meg az, hogy tekintve, hogy a településeken azért Makó szintű településen nem olyan hatalmas nagy a lakosság. Ha valaki a képernyőn van, akkor a városban úgymond köztudott lesz egy emberről, hogy hol dolgozik. Egy idő után kialakul egy olyan csapat, akit úgy ismernek meg, elfogadnak a helyiek, a makóiak. Tekintve, hogy ez egy városi televízió, települési szinten működik, elmondható, hogy ugye itt is 10-en dolgozunk most
állandó szinten. Egy 10 fős kis csapat, egy nagyobb család, úgyhogy igazából nincs az a személytelenség, ami esetleg ilyen több száz fős munkahelyeken előfordulhat. Tényleg egy ilyen kis összekovácsolt csapatként működhetnek együtt itt az emberek, ami túlmutat az ilyen munkahelyi kapcsolatokon, tehát a névnapokat, születésnapokat például rendszeresen meg szoktuk ünnepelni. Jellemzően a híradós anyagok készítésében szoktam közreműködni, akár operatőrként vagy szerkesztőként, és jellemzően a térségi településeket szoktam körbejárni, követni az otthoni történésekkel vagy beruházásokkal szoktam foglalkozni, hiszen a Makó Városi Televízió Makó egész körzetét, a kis településeket is közrefogja, és az ottani problémákkal vagy az ottani beruházásokkal is foglalkozik, és ez is az én dolgom szokott lenni általában, hogy ezeket figyelemmel kísérjem és lekövessem a hetek, hónapok történéseit. Én személy szerint mindenkinek ajánlom, hogyha ezen a szakterületen szeretne működni, akár komolyabb országos szinten is. Először egy helyi városi televíziónál a munkavállalás mindenképpen előnyös, tekintve, hogy akármelyik részét ennek a munkának, ennek a szakmának itt el lehet sajátítani, mert nem lesz az emberbe kategorizálva nagy valószínűséggel, és mindenféle munkát ugyanolyan nagy tapasztaltsággal tud majd továbbvinni, ha esetleg nagyobb televízió fele vagy médium fele szeretne tovább menni, hiszen, mint mondtam, ez a városi televíziózás minden részletbe, minden apróságba ad egy kis lehetőséget, hogy az ember a saját kezével is kipróbálja. Tehát kicsi az esélye annak, hogy tovább lépés után esetleg meglepetésekbe vagy nagyobb nehézségekbe ütközön az ember. Főszerkesztőnk a film után a kivetítőn mutatta be, hogy a napi híradó mellett magazin műsorok széles palettáját is felvonultatja televíziónk, valamint hogy a kulturális magazinon és sportéleten kívül hétről hétre közéleti műsorral jelentkezünk, de vallási témákkal és a gasztronómiával is foglalkozunk. Mint mondta, az élő műsorok mindig nagy kihívást és izgalmat jelentenek. Kis Istók Tímea arról is beszámolt, hogy mindezen műfajok feldolgozása mellett munkatársainknak lehetősége van arra is, hogy egyéni ötleteiket megvalósítsák. 2015-ben ebben is megváltozott az élet, amikor oda kerültem a Makói Televízióhoz, és azt mondtam, hogy a napi favágás, a napi rutin mellett minden kollégának a lehetőséget szeretnék arra biztosítani, hogy a kreativitását kiélje, és a mai napig, hogyha bárki hoz bármilyen témát, amit fel szeretne dolgozni, és itt is a helyiség a legfontosabb, hogy helyi értéket teremtsünk, helyi emberekkel készítünk portrékat, természetfilmeket, történelmi filmeket, hiszen ugye ott Csanádvár, meg például Trianon kapcsán egy nagyon-nagyon fontos feldolgozandó téma volt, és ezeket a filmeket, ezeket meg is mérettetjük, és nem volt olyan év 2015 óta itt, talán egy picit a dicsekvés helye is, hogy ne hozzunk el valamilyen országos fesztiválról, de akár nemzetközi díjjal is büszkélkedhetünk. És ami fontos, hogy ebben tényleg a kollégáknak 90%-a részt vesz, és nem csak valakinek és valakiknek meg ez a lehetőség, hanem mindenki számára. A konferencián sok jelenlegi hallgató is részt vett, akik így hasznos információkhoz juthattak, kulisszatitkokat ismerhettek meg a kisebb televíziók világából. Mint elhangzott, a Szegeden folyó ilyen jellegű képzések magas színvonalúak. Az ott végzett tanulók jól megállják a helyüket a helyi televízióknál, ahonnan pedig, ha valakinek ilyen indítatása van, az országos média felé is nyitva áll az út, hiszen a városi tévék remek lehetőséget biztosítanak arra, hogy az ez iránt érdeklődők a szakma minden részébe belekóstoljanak és tapasztalatokat szerezzenek.